A Szoboszlói Amatőr Darts bajnokság harmadik fordulóját rendezték meg múlt vasárnap. A BS Darts Masters 2016 mostani játéknapján az eddigiekkel ellentétben új győztest avattak. Nem dőlt meg a nevezési rekord a BS Darts Masters 2016 Amatőr Soft Darts bajnokság harmadik fordulójában. Volt azonban egy-két pozitív és negatív értelemben is történt változás. A jó dolgok oldalára kell mindenképpen sorolni, hogy a harmadik fordulóban először, és reméljük nem utoljára, egy hölgy induló is volt a 20 benevezett játékos között. Rácz Erika a csoportmérkőzéseken ugyan nem tudta legyőzni a férfi dártosokat, de kellemetlen perceket így is okozott az erősebb nem képviselőinek. 3 mérkőzésén is 2-1-es végeredmény született. Ami viszont az előző 2 kör alapján csalódás lehetett, az a korábbi kétszeres győztes Győri Tamás korai, a legjobb 16 közötti búcsúja. Gyorsan tegyük hozzá, hogy nem akárkitől kapott ki a 8. döntőben. Bár a torna során ezúttal nem sikerült a maximális pontszámot, vagyis a 180-at megdobnia egyetlen játékosnak sem, 3 szép, 100 fölötti kiszálló kárpótolhatta a résztvevőket. Győri Tamás 114-ről, Szilágyi Attila 116-ról, míg Lós Levente 157-ről fejezett be egy-egy leget. Az előző torna döntősei közül Győri Tamás korai búcsúját már említettük. Lós Leventétől kapott ki 2-1-re a főtáblán. A másik finalista, Szilágyi Attila, ezúttal az elődöntőben bettizett Tóti Dominikkel szemben, végül a bronzmeccsen is kikapott Madar Lajostól, és 4. lett. A harmadik forduló döntőjét Lós Levente és Tóti Dominik játszották tehát. A pontátlagokat tekintve nem ez volt a legjobb döntő, de a végeredményt figyelve mindenképpen ez volt az eddigi legszorosabb finálé. Lós Levente 2-0-ra is vezetett már, ahonnan Tóti Dominik egyenlített. Az utolsó leget hosszas csatározás után végül Lós Levente nyerte meg, és ezzel ő lett az új bajnok. A ranglistán a mostani sikerével Lós feljött a második helyre, az eddig 2 sikert ünneplő Győri Tamás mögé. A Hangover becenévre hallgató játékos címét áprilisban védheti majd meg.